lesz a Separate Opinion díj, kiadótól eltérően. Tehát szintetikus felületre és a start, az indítása megtörtént, jól tudott eljönni, Merzád mellett ott galoppozik, Sárkányfű megfontolt iramban teszik, mindezt a hátsó négyesen, elő Rocky Sivi Szokó mellette ott galoppozik Origami, illetőleg fölfejlődik a Ballada is, aki a mezőny végén galoppozik egyelőre az Uccelli Lino Rocky Sivi Szokó társaságában. Merzád elmegy tehát vezetni, Merzád az, aki elől van, mögötte pedig ott van Ballada, illetőleg Sárkányfű kvázi kettes fogata, de hát a vezető ló előnye egy olyan jó 4-5 hosszra tehető a többiekkel szemben. A negyedik, ötödik pozícióban Rocky Sivi Szokó, illetőleg Origami osztozkodnak, aki pedig a mezőnyt zárja, az Uccelli Lino. Most, mint hogy egy picikét fokozná az iramot, Merzád őrzi egyébként ezzel együtt előnyét Balladát megelőzve, harmadik helyre csúszott vissza Sárkányfű, majd pedig jön Rocky Sivi Szokó, illetőleg Origami, és egyelőre még mindig hátul Uccelli Lino, aki azonban gyorsítani látszik, és most már egyértelműen csatlakozást talál a csoporthoz. Zélen azonban továbbra is Merzád előnye némi neműleg azonban fogyott a Balladához képest, a Ballada mögött pedig ott láthatjuk Sárkányfűt galoppozni, míg bent a falon a Rocky Sivi Szokó, és bizony Uccelli Lino egyértelműen csatlakozott most már a bolyhoz, a csapathoz. Tehát nagyjából egy tömbben halad az egész mezőny, Merzád Jaroszláv Linekkel tehát vezetni tud, tehát utolérni látszik őt a Ballada, Sárkányfű ismét gyorsít, most már fölgaloppozik oda Ballada mellé, illetőleg kívülről próbál meg megindulni Uccelli Lino, Origami sincs lemaradva, és bent a barrieren tartja a helyét a Rocky Sivi Szokó, és egészen jó finisnek lehetünk majd a tanúi, hiszen már a kanyarban úgy tűnik, hogy Sárkányfű el fog galoppozni Merzád mellett, úgyhogy most már Sárkányfű jár az élen, Sárkányfű mögött, bent a falon még mindig Merzád, illetőleg kívülről megpróbál jönni Origami is, illetőleg belül Ballada, és kívül megindulni látszik Uccelli Lino is, egyértelműen Sárkányfű hozza a lovakat a cél felé, Sárkányfű tehát vezetni tud, azonban nagyon-nagyon nagy rösszel megindulni látszik Uccelli Lino fogyasztja a hátrányát, Uccelli Lino egyelőre közelítene a vezető lóhoz, a harmadik pozícióban ott van még mindig Merzád, vezet egyelőre Sárkányfű az egyre közelebb ér Uccelli Lino, utolérni azonban nem tudja, csak a második lesz a harmadik pozíció, pedig végül Merzádnak jutott, tehát Sárkányfű győzelmével ért véget a futam, mögötte Uccelli Lino, illetőleg Merzád végeztek.